hajnali 2 óra 36 perckor indultunk el a budapesti reptérre, vagyis a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtérre ugyebár. A repülő reggel fél 7-kor indult. Nem egészen Brüsszelben, hanem Charleroi-ba, egy egész közel ilyen kis ipari város melletti reptérre, és onnan transfer vitt Brüsszelbe. Tudom, elég sok minden magyarázattal tartozom, Belgium, egyedül, hogy a francba lehet ez? Hát úgy lehet, hogy itt vagyok egy ideig most, és lesznek dolgaim, de emellett szabadidőm is, és a szabadidőmben beszeretném járni a környéket, és ha már egyszer bejárom a környéket, akkor meg is szeretném örökíteni, úgyhogy nagy vonalakban ez ezt jelenti, hogy melyik helyeken fogok járni, azt előre nem fogom megmondani, mert most lehet, hogy mondok valamit, aztán oda nem megyek, vagy lehet, hogy nem mondok valamit, és fogok menni oda. Úgyhogy nem mondok semmit, majd akkor. És egyébként holnap már is megyünk valahová. Azt még érdemes hozzátenni ehhez, hogy nem fogom naponként számlálni, mert mivel hosszú időt vagyok itt, ezért ha minden egyes napot számolni kéne, meg ugye mást is csinálok, szóval nem lenne értelme. Úgyhogy nem fogunk napról napra haladni, majd mindig kommentárra felveszem, ha történik valami, és igazából elveszünk 2023 nyarában, Belgiumban és a környékén. Természetesen rögtön a második napomon meg kellett látogatnom az Észak-Velencéként is ismert Brüsst, ami ugyebár az In Bruges nevű filmből például nagyon sok embernek ismerős lehet. A Brüsszel-Midi pályaudvarról indultam, 1 óra a vonatút. Brüssz Nyugat-Flandriában található. Flandria az azért érdekes, mert ugye 2 ilyen nagy részre van osztva Belgium, a flamand tartományra és a vallon tartományra. Flandria az a flamand, vagyis a hollandul beszélő tartománya ugyebár a belga országnak. Brüssz volt egyébként 2002-ben Európa kulturális fővárosa is, ez nekem azért érdekes, mert én pont 2002-ben születtem. Egy jó 2 órát sétálgattam az Észak-Velencégében, és egyébként nagyon szép volt. És utána, mivel még volt időm a napból, ezért kilátogattam Zeebrugge-be, ami Brüssznek az ilyen kikötője, és egyébként Belgium legnagyobb halászatnak otthont adó kikötője is egyben. Be a kikötőben nem mentem, mellette voltam a strandon, és kimentem egy ilyen kimenőre, ami szerintem nagyon szép kilátást adott a partra is, meg a tengerre is. És egyébként Zeebrugge az még nagyon fontos, hogy nem csak halászatként az egyik legfontosabb kikötő, hanem úgy unblock is. A rotterdami kikötővel például ott a nyugati partnak Európában az egyik legfontosabb kikötője. Miután véget ért az erős másfél gyenge 2 km, hogy tetszik, órás túránk Brüssz városában, eljöttünk Zeebrugge nevezetű helyre, és hát a tenger miatt itt látható mögöttem egy egész hosszú strand van tőlem jobbra, vagyis tőlem északra pedig Brüssz városának a kikötője, ami kicsit nyilván följebb van, mint maga a nagyváros. Nagyjából 15 perc egyébként vonattal. Nagyon szép volt Brüssz egyébként, nagyon élveztem. Ugye én még hasonló típusú városban nagyon nem voltam. Nagyon kellemes
napsütéses idő is van. A szél fúj, ezért annyira nem érződik melegnek. 28-30 fok körül lehet. A következő hely, amit meglátogattam, az Antwerp, vagy Antwerpen, ki hogy mondja. És egyébként a flamand tartománynak, amiről az előbb beszéltem, Antwerp a székhelye, és Rotterdam után viszont ez a második legnagyobb kikötő. A kikötőbe itt aztán közel nem mentem, mert én csak a belvárosban voltam, de egyébként a belváros pedig nagyon jól besétálható volt, és nyugodt viszonylag, nem volt. Hát voltak emberek azért, de nem volt az a hatalmas nagy tömegérzésem. És nagyon szép hely volt ráadásul. Külön érdekesség, hogy találtam egy ilyen plázát, ami tele volt boltokkal, de konkrétan úgy nézett ki, mint egy kastély. Ezt nem tudom szebben mondani, majd a képen meglátjátok. So close to that little dream, it's killing me, so I'ma go escape it. I've been trapped in the mind of a boy in a spaceship, set free into the universe. My life and I is still doing work, and now I'm lost in a world of imaginary people, and I'm the only one they see through. But I don't know what I've been told, that I'm alive on my own, and I've been gone so long, but I've been loving it all. My planet me and taught me what I know, and what I know is what you don't. Wanna go somewhere, have I gone? Who am I now? Wanna go somewhere else. I need to get home. I need to get home. How will I go on? Ugyebár hétköznaponként én nem értem rá utazgatni, viszont hétvégenként igen, és ezért hétköznap tudtam tervezni, hogy miket fogok csinálni hétvégén, és hát bevallom őszintén, már az indulásom előtt biztos voltam benne, hogy szeretnék elmenni Franciaországba, és ezt meg is tettem, ugyanis Lille-be mentem, ami hát ott van igazából nagyon közel a belga határhoz. The peace when I feel alone. It's a part of me that I never run from. Black and white, playing clean surround. Feet on the ground, but I hate it down there. Lille egyébként ugye unblock Franciaország negyedik legnagyobb városa, és az a vonat, ami a Brüsszel midi pályaudvarról a Gare du Lille-Europe, vagy Európa, ezt mindenki egy ahogy szeretné. Oda egy olyan vonat visz, ami konkrétan több mint 300-dal sűvít, és egészen hihetetlenül ott voltunk egy kicsit több mint fél óra alatt, amikor azért egy elég nagy távról van szó. Ilyen másfél-két órát tudtam sétálgatni a városban, aztán sajnos nagyon elerett az eső, ezért én sem maradtam tovább.
Nos, hát bejártuk már fél Nyugat-Európát, de Brüsszelen belül mindig sehol nem mentünk konkrétan, ami most fog változni, ugyanis úgy gondolom, hogy aki Brüsszelben van, az nem hagyhatja ki az atómiumot. Az atómium a vasnak a fémrácsát jeleníti meg egyébként, 165 milliárdszoros nagyításban, ami azért elég durva, és kifejezetten látványos, hatalmas épületről van szó. Egyébként a 3-as villamossal lehet oda jutni, a Heyszelnél kell leszállni, ami a végállomás. Az atómium az 1958-as brüsszeli világkiállítás számára épült, és az előbb mondta, hogy milyen nagy méretű, 102 méter magas, alatta állva, így nem is tudom, egy kicsit ilyen furcsa volt, hogy ilyen épület alatt soha nem álltam életemben ezelőtt. Most már szerencsére ezt is átéltem. Egy újabb hétvége, egy újabb ország, Luxemburg következik a listán, ami sokatoknak azért lett ismerős, mert egy nagyon kicsi ország, és valóban nem túl nagy. Mégis a Brüsszel-Luxemburg, vagy Brüsszel-Luxemburg, egy vasúti pályaudvarról az odajutás nagyon hosszú időbe telt. Több mint 3 óra, ráadásul Arlonban, egy belga luxemburgi határ melletti kis városkában át is kellett szállni pótlóbuszra, mert sínépítés zajlik. Nyilván pont azon a hétvégén, amin én ott vagyok, de hát ez már ugye nem meglepő. 2 napot voltam ott, egyet ott aludtam. A szombat az sajnos nagyon esős volt, de azért bejártam a luxemburgi főváros, mint ahogy azt majd láthatjátok. Szerencsére a vasárnap már napos volt, és ezért volt időnk nem csak hogy Luxemburg várost még egyszer, hanem hogy messzebb is elmenni. Például elmentünk Németországig. Remich-nél átmentünk a határon, és sétáltunk egy kicsit a Németországban, a határ német felén úgymond. Az utolsó ilyen nagyobb város, amit meg tudtam látogatni, egy hónapig voltam ott, szóval nem olyan sok hely, ez sajnos összességében, de mégiscsak azért szerintem azért jó pár helyre el tudtam jutni. Gent, ami meglepő módon nem ugye a Flandria fővárosa, hanem azt, mint az előbb beszéltük, az bizony Antwerp. Gent egy nagyon-nagyon szép belvárossal rendelkező kis település. A belváros teljesen autómentes egyébként, probléma nélkül lehet gyalog közlekedni, és egyébként nem drága a tömegközlekedéssel, amit a De Lijn üzemeltet. A Brüsszel Midi Gent St. Peters, ez a 2 vasúti pályaudvar, ez nincs 40 perc vonattal, és szerintem mindenkinek muszáj megnézni, aki arra jár.
Kelet-Flandriában található Gent, pont ahogy ugye a flamand területen. Ami még nagyon érdekes a Genttel kapcsolatban, amit én ott tapasztaltam, hogy egyébként ezt is lehetne az Észak-Velencének nevezni, hiszen nagyon szép belülről. Ilyen csatornák vannak rajta csónakok, kenuk, amiket lehet igénybe venni, természetesen én egyik ilyet se vettem igénybe. És ami még így nagyon szép volt és így szokatlan, az az, hogy van egy teljes utca, amiben csak graffitik vannak, vagy graffitik. És hát azt néztem meg így, hogy milyen, és egyébként nagyon tetszett. Úgyhogy azt is mindenkinek javaslom, aki Gentben menne. Az egy hónapot letöltve ideje volt hazamenni, de ezt nem repültük, hanem autóval mentünk. Ráadásul ez egy elég hosszú út volt, amit nagyjából 2 nap alatt tudtunk megtenni egy alvással. Elmentünk először Luxemburgba, aztán Németországon keresztül Heidelberg, Regensburg, aztán Ausztrián Linz, Bécsújhely, és végül Sopronnál jöttünk be a határnál, és úgy sikerült hazaérnünk. Egyébként hajnali 1 körül. És hát akkor még ezekről láttuk így vágókat, és így nagyon röviden, tömören ez kalandomnak a története. Ez a Belgium, vagy hát nem is pontosan Belgium, hiszen más országokban is megfordultam. Sajnos nem mindenhol, ahol szerettem volna, mert Hollandia kimaradt. De mégis úgy gondolom, hogy szerintem ez egy nagyon érdekes út volt, és remélhetőleg a film belőle, amit készítettem is kifejezetten érdekes lesz. Walking home late at night, maybe 2:30. A little drunk, but I'm alright, 'cause I've been hanging with you, and it feels like love. Tell me if I'm wrong, 'cause it feels like love. Yeah, it feels like love. Come on, come on, come on, come on, come on, come on.